Mit parancsol? Tekilát kérek, duplát. Hallgatlak. Tavaly egyszer elveszítettem bent. Micsoda? A szupermarketben. Hazugság. Igaz. Lehetetlen. Te egy pillanatra sem tévesztett szem elől. Megtörtént. Ben sosem említette. Csak arra emlékszik, hogy megtaláltam. Miért mondod el nekem? Tudod, hogy miért? Én nem akartam anya lenni. Persze, félállásban veled kibírható. De egyedül viselni a felelősséget, örökké összehasonlítva veled. Te tökéletes vagy. Imádnak téged. Nem akarok 20 éven át minden áldott nap a hátam mögé pislogni, tudva, hogy valaki tudná a válaszokat. Jobban csinálná. Úgy, ahogy én soha. Mit tudok én, amit te nem? Te vagy a megtestesült, eszményi anya. Te meg eredeti vagy. Lovagolsz Annával. Megtanulod. Ismersz minden történetet. Minden heget. Minden emléket. Az életük minden apró eseményét ott őrzöd magadban. Minden egyes pillanatot. Érted már? Elképzeltem már Anna esküvőjét. Kettesben vagyok. Egy szobában vele. Felteszem a fájtlát. Igazgatom a ruháját. Dicsérem, hogy nincs a földön gyönyörűbb mennyasszony. És közben rettegek, hogy azt kívánja, bár csak anyám lenne mellette. Én attól rettegek, hogy nem fogja. Az igazság az, hogy nem kell választania. Mindkettőnket tisztelheti. És szeretheti. Remélem, jó ember lesz miattam. És jobb miattad. Az enyém a múltjuk. Tiéd lehet a jövőjük.